Sziasztok! És hatalmas szeretettel üdvözlök mindenkit itt. Én Szabi vagyok, alias Exo, és ma rajzolni fogunk mégpedig tradicionálisan, ugyanis vasárnap volt az utolsó streamünk. Elmondtam volt vala, hogy indítottunk egy új challenge-et, felkeltőjel challenge, ahol most szeptemberre, hogy egy kicsit gyakoroljunk Inktoberre, minden hétre van egy 3 emojiból álló hintünk, és ezeket a rajzokat fogjuk most elkészíteni, illetve nem az összeset, hanem az elsőt, mert arra van ötletem, a másodikra is van ötletem mondjuk, de azt majd a jövő héten fogjuk megcsinálni. És tényleg hatalmas szeretettel üdvözlök mindenkit itt. Szia Skull, szia Fonalfalóka, szia Stream Elements, Dani, Jeges Mati, Kelemembe, a Erin, nektek nagyon-nagyon szépen köszönöm, be is dobtátok a pontokat a házi videós challenge-be. Jézusom, mennyi challenge-ünk van. Szia Demba, pudingos bunyipókat, pudingpapok babjait, aljas kúszóbabot és magyaros pannakot, tehát kellemes napszakokat. Szerv Woodstock, majd neked is. Egyszer meg fogom jegyezni, hogy jól ki tudja mondani az egészet. Szia Robin, hello, sziasztok, és szia Liri! Remélem mindenkit felolvastam, akit nem, az sikítson. És mi nem hallom a zenét? Ti hallotok zenét? Nagyon halkan kéne szóljon a háttérben most már a zene. Na, hogy mit fogunk ma alkotni? Ugye a mai hintünk, hogyha valaki beírja a felkeltője a challenge-et, és meséltek amúgy, hogy mi újság, hogy vagytok, hogyan telt a hétvége. A mai hintünk az ugye egy szomorú cica, egy laborköpeny és egy muffin. Ezt fogjuk megrajzolni, és ehhez kitaláltam egy érdekes dolgot. Megmutassam nektek a referenciákat, mert gyűjtöttem referenciákat. Elkezdtem megint, hát fogalmazunk úgy, hogy ismerősök unszolására Pinterestet használni, és jól lehet tényleg referenciákat találni. Mi hallunk zenét, igen, akkor csak nálam volt túl halk. Na, szóval a lényeg, hogy macskát fogunk rajzolni laborköpenyben, és azt fogjuk megrajzolni, megvan az a jelenet a petből, a háziállatok titkos élete, vagy kiskedvencek titkos élete, vagy nem tudom mi a pontos neve annak a mesének. Mi a magyar címe a Petsnek? Szia Jenő, hello, hello! Miért nem keres rá? Na, mindjárt meg lesz. Van egy macska benne, várjátok, mutatom nektek. Így. Van egy macska benne, aki folyamat a hűtőben a csirkét nézi. Most ehhez hasonlóan egy hasonló kompozíciót képzeltem, hogy a hűtőben vagyunk, csak csirke helyett egy muffin van, amit félig megrágtak. Macskának valami ilyen stílusú macskát öltöztetnénk fel, aki kinyitotta a hűtőajtót, de rajzolnánk neki sokkal cukibb, nagy, síró szemeket, mert éppen azért szomorú, mert valaki beleevette, vagy megette a fél muffinját, és stílusban még, tehát egy kicsit ilyen, hát még pár ilyen síró nagy kerekszemű macska referenciát kerestem, hogy még mit lehetne hozzá használni, de valami ilyesmi stílusban képzelem el, és egy ilyen belső nézetes hűtős dolgot a muffinnal. A labköpenyhez nem kerestem mintát, megmondom őszintén, mert hát igazából az egy köpeny. Egyszer csak meg fogod jegyezni, de nem a holnapra elkészülő kb. 1000-2000 karaktereset. Mennyi? 2000 karakter, hát ez már lassan egy regény. Közben írtam úgy Kelembe is, annyira vicces, amikor épp Szabi streamet nézek vissza, és közben jön a live értesítő. Zsófival is ez szokott lenni sokszor. Ha lenne időm streameket visszanézni, velem is mindig ez történne. Tehát, hogy így annyira... Ma délelőtt volt végre egy kis időm streamet nézni. A két megbeszélés között képzeljétek el, hogy Viktorhoz be is néztem egy kis Minecraftra. Hát legutóbb szerintem egy 2 hónapja tudtam nála lurkölni, és ugye azóta nagyon sokat fejlődött. Már azt hittem, hogy ez a fajta macsek bikiniben. Nem. És mi újság Fonalfalóka, hogy vagy? Remélem csupa jó hír volt a fogorvosnál. Igen, volt már olyan rész, ahol nem bírtam ki. Szóval, hogy itt a nehézség nekünk az lesz ezzel a rajzzal, és színezni is fogjuk amúgy, hogy még sose rajzoltam ebben a stílusban. Spoiler, mi lehet a nehézség? Még sose rajzoltam ebben a stílusban. Úgyhogy amúgy van itt egy zsírfoltos papír, mert sikerült valamit kijöntenem a rajztömbömbre, és pár lap az így beázott. Szóval arra gondoltam, hogy lehet, hogy első körben csak megpróbálkozunk ide külön lapon nagyjából felszketcselni, hogy
hogy milyen macskát szeretnénk pontosan. Tehát csak így a fejformát egy kicsit, talán esetleg játszunk a fülekkel, de hogy alapjában véve annyit szeretnék csak elérni, hogy maga a cicusnak, ugye van a kis orra, és van itt ez a szájrész, ez nagyon pici legyen, és a szemei legyenek minél nagyobbak. És egy kicsit úgy fogjuk torzítani a szemeit, jó, most ez így nagyon de vérszerű, de hogy egy picit úgy fogjuk torzítani a szemeit, és akkor lehet, hogy kicsit jobban kikerekítjük, és akkor azt mondjuk, hogy adunk bele ilyen nagy kerek dolgokat, hogy ez a nagyon-nagyon lelkünkbe látó, így meglátod, és azt mondod, hogy te szegényke, valaki megette a muffinodat. Érzés legyen majd, és valami ilyesmit szeretnék kihozni belőle, azzal a különbséggel, hogy ugye rajta viszont lesz egy laborköpeny is. Igazából ez egy jó sketch már majdnem, csak nagy. Tehát ezért jó, hogy most gyorsan külön felszketcheljük, mert legalább látjuk azt, hogy mennyire kell lekicsinyíteni, vagy mennyire kell majd megnagyobbítani a lapra ahhoz, hogy még a hűtőt, meg mindent körbe tudjunk rajzolni, de hogy valami ilyesmire gondoltam, és természetesen szemöldököt is rakunk majd neki, ami ilyen nagyon cukin, ilyen felfele ívelő lesz, és akár még azt is csinálhatjuk, hogy így tudjátok, ilyen könnyesre rajzoljuk majd a szemeket. Jézusom, ezek a jó kecsrek, csak rohadt nagy. Hogy ez laborköpeny. Igen, laborköpeny, de igazából bármilyen köpeny elfogadunk. Tehát annyira nem szigorú ez a challenge, megmondom nektek őszintén. A lényeg az, hogy alkossunk. Szóval, hogy valami ilyesmi, de lehet, hogy nem lesz ennyire focilabda feje. Nagy kerek dolgok? Jenő, nem. Ez egy cuki rajz lesz. Nagy kerek idomokat. Megjöttek a nagyon-nagyon fickós emberek ide? Megcsinálta egy kitörtömésen, pénteken meg visszaépíti a lecsiszolást, szóval minden happy, na szuper. A Zsófinál ma beküldtem egy 500 plusz karakteres köszönést, de holnapra készül egy sokkal hosszabb. Wow. Hát hajrá, Dem! Kíváncsi vagyok nagyon. Szóval valami ilyesmit kellene, csak ezt most így tudjátok lasszóval körbejelöljük, Ctrl-T, összehúzzuk, és átrakjuk ide Ctrl-V-vel. Jó, ez lesz most az új referenciánk, és akkor itt most már csak azt kell nekünk pontosan kitalálni majd, ezt hova is rakjam, hogy lássam folyamat, és ne legyen útban. Mert amúgy ezt színezni is fogjuk, és egy új stílusban. Egy kicsit másképp fogjuk inkelni és színezni is majd ezt a rajzot. Ide rakom a monitor elé, úgy. Egyébként a tegnapomról nem írnék, tervek pedig a hétre, hogy ma és szombaton szerep, meg vasárnap is lett volna egy program, de lemondtam. Ó, hát kitartást akkor nem. Szóval, hogy úgy kellene valahogy megalkotni. Tegnap Lou mondott erre egy tök jó kifejezést, egy másik beszélgetésünk van folyamán, és tök elfejtettem, hogy mi az az idegen szó. A, amikor is szépen elhalnak oldalirányba a dolgok, tudjátok, és nem dolgozzuk ki teljesen. Tehát most előveszem a hűtős referenciát, és megpróbálok keresni egy másik képet. Igen. Akkor valahogy úgy szeretném megcsinálni, hogy a hűtőből csak egy polc látszódjon. Azt mondjuk, hogy mondjuk így látszik ez a polc, csak így gyorsan meghúzok két oldalra két ilyen vékony vonalat. Ugye akkor itt viszont van egy függőlegesünk, meg itt is van egy függőlegesünk. És esetleg még fölül látszódhat még egy polc, de ez már csak nagyon haloványan. Tehát igazából ez egy ilyen hűtőpolc belső részét nézzük, ez egy munkahelyi hűtő, és ugye ki van nyitva az ajtó, szóval az ajtó kívül látszik valamennyire az üvegen keresztül is. Ez lesz maga a hűtőajtó. Lehet, hogy a perspektívát majd egy kicsit még csiszolni kell. És akkor a lényeg az lenne, hogy itt van valahol a tálca, vagy a tányér. Itt a tányérról lenne a muffin.
Csak így tényleg ilyen nagyon mértanilag rajzolom most be. Amiből ugye hiányzik a fél, mellette kis morzsák, egy post-it címkét rakunk ide mellé, amire az lesz írva, hogy kié ez a kaja, ugye? És mondjuk, hogy hívják ezt a macskát? Szia, kocak! Szia, Beus! Hello, hello! Mi újság, hogy vagytok? Szia, Princi! Üdv mindenkinek! Szóval, na, az elképzelés az az, hogy most gyorsan felszketcseltünk egy szomorú, nagyszemű laborcicát, akinek megették a fél muffinját, és a hűtőn belülről mutatjuk, ahogy itt áll a szomorú laborcica, és nézi azt, hogy a fél muffinja elfogyott, mert valaki megette. Ezt fogjuk megrajzolni, és ez lesz az első ilyen exo emoji challenge-es rajzunk. Ha valaki esetleg nem tudja, miről van szó, felkiáltójel challenge, hallenge, és most szeptemberben csinálunk egy ilyen challenge-et, ahol ott le van írva igazából minden. A lényeg, hogy minden hétre van 3 emoji, amiből lehet egy új rajzot készíteni, és akkor így igazából csak egy ösztönzés arra, hogy kezdjünk el gyakorolni az Inktoberre, és meghúzzuk majd rendesen. Ugye halas muffin lesz. Dani, adtál egy ötletet, mert gondolkoztam azon, hogy lehetne cseresznye a muffin tetején, de akkor nem cseresznyét fogunk odarakni, hanem egy halfarkincát, ami kilóg. Szia Farki, szia gyávanyúl, hello, hello! Ah, hűha! Laborcica név Kifli, falat. Valami jó szójáték kellene neki. Nem tudom, Szia Miau, vagy Simaon, Simaon, és így a Maon, Simaon, nem tudom, az úgy hülyén hangzik. Simeonból. De lehet simán Kitty, szójáték. Igen, szójáték. Addig megpróbálom nagyjából a cicának a fejét ide fel sketchelni, hogy körülbelül mekkorára tervezzük. És a fülei azok viszont mehetnének jobban így le oldalra, mit szóltok? Hogy még cukibb legyen, hogy szegény most nagyon-nagyon-nagyon szomorú. Mert valaki megdésmálta a muffinját. Ne, nem mosolygós szája legyen. Mi újság, hogy vagytok újonnan érkezők? Hogyan indult a hét, hogyan telt a hétvége? Lehetne ilyen garbós, lapkótos macska, mit szóltok? Hogy tudjátok, ilyen garbós pulcsi van rajta. Ha már Kitty, akkor Cutie. Az nem rossz. Mr. Toyfel a macskafogóból. Az túl specifikus. Szombaton egész nap kint voltam az Újlipótvárosi Kulturális Összművészeti Fesztiválján, a Pozsonyi Pikniken. Wow! És milyen volt, Robin? A laborköpenyes macskának nem azt mondtad, hogy shit, hanem hogy sci. Dani, Dani. Lombik. Liri. Eddig megmondom őszintén, eddig a Cutie tetszik a legjobban. Kati, vagy hogy írjuk. Viszont a labkódhoz lehet, hogy tényleg kell majd referencia, de összességében itt annyit akarok csak megcsinálni, hogy látszódjon az, hogy köpeny van rajta.
Na jó, ez így nem lesz jó. Két gondom van. Túl kicsi a macska, túl nagy a hűtő. Úgyhogy újra. Tehát a Muffinhoz képest is túl kicsi volt a macska. Cicamér lapci, cicetta a pipettából. Hmm. Fantasztikus és lenyűgöző volt, sok színésszel is találkoztam, és a videózás mellett beszélgettem is velük, például Pásztor Erzsével a szomszédokból, rengeteg iszonyú jó programmal. Ó, wow, nagyon örülök neki, Robin. Várjatok, megpróbáljuk szépen a közepét belőni, a szemnek ezt a vonalat, a szájnak ezt a vonalat, és akkor most hát, ha nem rontom el annyira, meg a szemekkel se voltam annyira elégedett, de azt mondom, hogy így ennyire akarnám kihozni így a szemét. És akkor most a referenciához képest azt mondjuk, hogy nyújtjuk egy kicsit, és kerekbítjük, mert hogy a macskáknak azért így kerekebb egy picit a szeme. Nyújtott, de hogy kerekedebb. Ezt nem tudom szépen mondani. Legalábbis így a referenciák alapján nálam ez volt amit így megfigyeltem. És akkor szemöldök egy kicsit, tudjátok, ez a oh no nézés, szép nagy szemközepet rajzolunk neki, szép nagy ilyen karikákkal, és akkor most a fülénél csináljuk azt, hogy picit jobban lehajlítjuk a fület. És még a haja is egy kicsit ilyen lekonyulósabb lesz, hogy oh no. Na, ez így már cukibb, nem? Meg mondjuk most már lassan ti is láttok belőle valamit, mert már van annyira erős a sketch. Ha sok muffin teszik, olyan lesz, mint a Kettlebell. A referencia cica, meg a referencica. Gyávanyul, jó. Jó, jó, jó. Ne haragudjatok, ez túlságosan tetszik. Referencica lesz. Megyek, darálom a GDP-t. És már elírom. Jó, viszont akkor el tudjuk kezdeni ezt is kidolgozni jobban. A cupcake-ket is, meg így a hűtőnek a belsejét. Azt még szeretném megcsinálni, hogy így látszódjon, ahogy tartja a hűtőajtót, csak hogy kimozduljunk a komfortzónából, vagy tágítsuk kicsit a komfortzónát. Mert mindig utálok kezeket rajzolni, állati kezeket meg szabály szerint elkerülöm. Jó, így lesz a garbó, és akkor kell még rá a lepkót. Hát nem is nagyon fog a garbó látszani. Na várjatok, kell egy... de szeretem ezt a számot.
Kell egy kézreferencia, de macskásítanunk kell ezt a kézreferenciát. Vagy igazából egy új kell nekünk, amivel tartja az ajtót. Így? Mit szóltok? Mennyire Meh. De engedted ki a szellemet a palackból. Lehet, hogy én kértem ki. Igen. Ezt aláírom. Jó, és hogy csináljuk meg a kis halacskát? Kis halfarkincát ide a... Meg tudjátok, mi lehetne még a hűtőben? Ezt csak így lehalványítjuk. Itt egy másik tányéron egy ilyen halszálka. Ja, Isten, ez nagyon cuki lesz. Ó, Isten. Hangoljatok hozzá, kinézetről várom a fejleményeket. Hú. Nagyon érdekes stílusban akarom színezni. Tegnap elkezdtem nézni az abstraktot. Nagyon régóta nyúzzák a fülemet vele. Tehát Blue meg Slaca az konkrétan szerintem az elmúlt elmúlt két évben 68.625.728-szor mondta el nekem, hogy Szabi, nézd az abstraktot, mert tök jó. Ha valaki nem tudja, mi az abstrakt, egy dokumentumfilm sorozat, antológia a Netflixen, ami artistokat szólaltat meg, hogy hogyan viseltetnek a szakmájuk iránt. És a legelső rész az pont egy illusztrátorról szól. Na most, Szabi elkövetette azt a orbitális nagy hibát, hogy megnézett este egy skins részt, ami lehozott az életről, majd elindítottam egy abstraktot, ami nem hogy fel-visszalendített a nullára, hanem konkrétan kilőtt a csillagos egek közé, és este 11-kor így ültem az ágy szélén, konkrétan ritkán nézek így mert elfekszek az ágyba, szépen kényelmesen, tudjátok, így hátradőlök, félszemmel így nézem így a tévébe a így ültem az ágy szélén, így néztem a sorozatot, ott kezemben a telefon, és így elkezdtem ötleteket írogatni magamnak, és így olyan szinten pörögtem rá, hogy Jézusom. Szia citromos saláta! Szép délután neked is! És így ajánlom mindenkinek. Egyrészt láttam eddig csak belőle, pont az illusztrátoros, de az végtelenül. Tök jól van megcsinálva a sorozat, meg végtelenül inspiratív tényleg. Na vissza a macskához, mert egy kicsit a színezetét majd még alakítani kell. És viszont eszembe jutott, hogy kísérletezhetnénk többet másféle technikákkal is. Így jött az ötlet ahhoz, hogy ma úgy fogunk színezni, hogy ilyen elnagyoltan. Ez mi? Ez hol? Abstract. Netflixen van fent a sorozat, ez a címe.
Egy részt láttam eddig belőle, de az nagyon jó. Tehát az első évad első rész, ami, de bármilyen sorrendben lehet őket nézni, az eddig nagyon tetszett. Az pont a New Yorker magazin egyik illusztrátoráról szól, és iszonyat jó dolgokat csinálnak benne, meg minden. Meg ezt nem úgy képzeljétek el ezt a izét, hogy ilyen száraz doku, vagy ilyesmi. Tök jó játékos, iszonyat könnyed stílusa van, és az alkotás folyamatáról mesél inkább, mint sem arról, hogy most mi, hogyan történt, meg hogy ő hogyan éli meg ezeket. És végtelen üdítő. Nagyon-nagyon élveztem. És támadt egy iszonyat jó ötletem. Egy olyan projektre, nem fogom elmondani, hogy mi az, mert ez egy nagyon nagy kaliberű projekt lesz majd, de hogy majd úgyis látni fogjátok előbb-utóbb. Majd úgyis látni fogjátok előbb-utóbb, és oh boy, tehát, hogy nem azt mondom, hogy most eszeveszett, végtelenül inspiratív vagyok, és most a világot is meg fogom váltani, de hogy ez lenne a terv. Most ez lenne a terv. Na, és egy ilyen sokkal egyszerűbb színezés lesz. Azt fogjuk csinálni, hogy már az inkelésnél is én egy ilyen kicsit kartunibb stílus szeretnék erre most kipróbálni, és mindjárt keresek nektek referenciát hozzá, hogy pontosan mire gondoltam. A, Tök jó, hogy a leglassabb zenére pörrögtem fel megint. És rákerestem Google-on, hogy Illustration Styles, és megpróbálok keresni valami olyat. Aha, majdnem, de nem teljesen így képzeltem el. De ez általán a legközelebb hozzá, hogy szépen inkeljük, majdnem ilyen uniform line-okkal az egészet, és viszont a színeket el akarom egy kicsit tolni. Nem tudom, hogy van-e itt olyan, ahogy mint hogyha egy színek így offsetbe el lennének tolva. De semmiképp se ez a corporate sallang bullshit dolog, nem, ezt nem szeretem, hanem amikor nem teljesen követjük a kitöltéssel a dolgokat, hanem így szabadon kezeljük külön a színeket, és elcsúsztatjuk egy picit. Nem fogok szerintem most így hirtelen olyat találni. Na várjatok, coloring, offset coloring esetleg, hogyha így keresek rá. Mert csak hogy az offsetről tudtam, hogy a nyomdászat jön be egyből. Offset coloring technique, illustration, Google do your thingy. Jó, az offset az nem, hanem coloring technique illustrationre hát, ha kijön. Szia Joke, hello, hello! Tum, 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 tum. Come on! Jó, coloring style, ez az utolsó. Fejben tudom, hogy mire gondolok, de hogy miért nincs egy olyan se? Ah, nem így, de hogy igen, hogy így el vannak csúszva, vagy nem követi teljesen a körvonalazást. De sokkal minimalistább. Coloring styles, oh, ja, most már hajakat mutat. Na mindegy, szóval értetek, hogy mire gondolok nagyjából. Vagy hogy mire akar gondolni a köllő. Természetesen ilyen jó kis teljes flakonok jöhetnek ide bele, nem? A hűtőajtóba. Mi legyen még a hűtőajtóba? Segítsetek nekem.
Legyen ez a Milk Cartoon dolog is. Hát ez ugye elég furán néz ki. Mi legyen még a hűtőajtóban? Ja, meg a csont. Fishbone, arra kell még elkeresni. Bár nem nehéz, de keresek hozzá referenciát. Mert valami egyszerűt szeretnénk, a lényeg az, hogy itt egy fej, itt van hosszan egy ilyen farkinca, azon keresztbe végig a csontok. Morzsákat ne hagyjuk ki, meg a muffin tálca is akkor legyen már ugyanolyan szögben. Na, valahogy így. Na, és ezt fogjuk akkor most szépen, és akkor ide még ugye rakunk morzsákat, és akkor itt ugye szépen bele van harapva a muffinba. És egy kis hal. Ez kinek az ötlete volt? Már elfelejtettem. Kis halcsontot kilóg a tetején. Hol a rajzkesztyű? Mert most már kezdek maszatolni. És Kocak, köszönöm szépen neked is, hogy bedobtad a csatorna pontokat a titkos házi videó vetítése challenge-be. Hogy állunk az a Jézusom 73% és még 4 nap van hátra. Azt elfelejtettem, de most meg is hosszabbítjuk ebben a pillanatban. Give me a minute. Hogy ugye ezt mondtam, hogy mivel volt 2 hét, amikor nem volt stream, ezért meg fogjuk hosszabbítani 2 héttel. Mondjuk hozzáteszem, hogy a többi streamen mindig volt egyszer egy kék halál. Szóval, ja. Szóval, ja, be tudtátok dobni duplán, de úgy vagyok vele, hogy így per szerintem. És akkor azt mondja, hogy Channel Points, Rewards and Challenges, Community Challenges, Extend, Number of Days, 14, Extend the Duration. Szuper! 14 nap van még akkor hátra. Igazából várjátok, még 4 nap volt hátra, most 14-re, na mindegy. Ki van tolva 2 héttel. Sweetie Stew, neked is nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy bedobtad a pontokat. Csatucsi, neked is, hello, hello. És akkor így vagyunk most már 74%-on, ha jól látom, ami azt jelenti, hogy 298.942, majdnem 300.000 pont gyűlt össze a 400.000-es gólból. Amúgy, ha rendesen tudom tartani a streameket, most már legalább látjuk azt, hogy simán egy hónap alatt 500.000 pontot össze tudtok dobni. És hoppá, Jenő beledobott még gyorsan valamennyit, és így meg is lett. 302 ezer, 303, 304. Jézusom, hogy felugrott. Csak beszélni kellett róla, azt mindenki egyből shut up and take my money. Szia Ryuza, hello, hello. Rögtön 77%-on vagyunk, hát mi történt 309 ezerrel? Wow. Ja, de 9,5k van. Hát, gyűjteni kell majd. Na, szóval most, hogy így megvan az alapcica, meg minden, akkor most jön az az nagyon nehéz dolog, hogy én szerintem most mentenék egyet. Tehát még mielőtt ezt egyik kitépem, szépen, mert a színezést nem a tömbön csináljuk, meg az inkelés sem már, mert túl puha. És ez hogy sikerült megint? Ja nem, jó, ez az a foltos lap volt alatta. Gyorsan elmentjük, beszkennelem, mert nagyon rég rajzoltam.
És ameddig megy a scan, addig mesélek nektek a sétáimról. Mert hogy az a helyzet, hogy ez a Skull mondta így az intro alatt ugye, hogy a fittség, meg a lendület, meg a sportosság. Hú, gyerekek, I effed up. I effed up big time hétfőn. Ugyanis képzeljétek el, hétfőn megint megpróbálkoztam azzal, hogy akkor kicsit kocogunk, séta. Milyen szép tiszta az asztalon a sok filctől. És nagyon nem tett most jót. Tehát vasárnap pihentem egész nap, ugye meg volt beszélve, hogy majdnem másfél-két hetet tartottam a napi 10, de hát nem 10 km, de ilyen napi átlag 9,5-re jött ki, majdnem 10 kilométerre. És főleg, hogy ilyen erőltetett tempókat mentem, meg ilyenek, és hétfőn tök jól esett, ez a kis tök jól bírtam már, tehát, hogy így igazából konkrétan úgy csináltam, hogy 1 perc ilyen kocogás, futás, 4 perc séta, és tök jól bírta a pulzusom is, a vérnyomásom nagyon jó volt utána minden, viszont a térdeim és ez az elől a lábszárnál lévő izom teljesen kikészült. Tehát, hogy tegnap is alig bírtam egész nap mozogni, ma is alig bírok egész nap mozogni, úgyhogy nagyon valószínű, hogy ezzel a kis kocogással, futással, még korai volt, legalábbis ilyen intenzitással, lehet, hogy az egész hétre egy kicsit kispályára küldtem magam. Ami azt jelenti, hogy hogy most pihenek, de holnap van edzésem, akkor ott most meg kéne beszélni az edzővel, hogy pont az előbb írt SMS-t, hogy nem jó neki a 10:30, 9:30-ra oda tudnék menni, de hát nem tudom, hogy 9:30-ra átérek a város másik felére. De hogy a lényeg, hogy vele is meg kell beszélni, hogy a lábnap részét felejtsük el a dolgoknak, bármennyire is jó érzés lenne egy kicsit arra rádolgozni, de hogy most nem hiába álló pozícióban vagyok, meg ilyenek, mert hogy kicsit próbálom azt, hogy hát ha nem azt mondom, hogy rádolgozok, de hogyha nem ülök egész nap és nem csak pihentetem, így kevésbé fáj, hogy állok rajta. Na, megvan a mentésünk. Gyors lecsekkolom, hogy szép lett a scan. És nem fagy ebbe bele a gép, mert agyvérzést kapok. Jó, elfogadható minőségű a scan. Jó, akkor folytatjuk. Szóval jól elintéztem magam erre a hétre. A túrára gyógyulj meg, igen, ez lesz a másik terv, hogy a túrára legyen minden rendben. És addig ne gyilkoljam ki jobban magam. Tehát azért tegyük hozzá, hogy az, amit most csináltam az elmúlt 1 hónapban ezzel a 300 kilométerrel, ilyet még soha nem csináltam a testemmel. És lehet, hogy az, hogy tényleg most nem fogom elővenni megint a statisztikákat, de hogy az elmúlt 2 hétben nem volt olyan nap, hogy 10 km alatt legyek. Lehet a testem most próbál üzenni egy kicsit, hogy oké, Szabi, most nekem kell egy kis idő, hogy úgy regenerálódjak, és akkor azt mondom, hogy oké, tehát hogyha már teljesen elmúltak ezek az érzések, akkor egy lightos túrára nem, lightos sétára fogok elmenni majd a hét második felébe,